Madárcsicsergés és Infinity Pool az erdő közepén? Mutatok egy természetközeli gyerekbarát hotelt, ami tuti bakancslistás lesz nálad is. Az Ozon Hotel Mátra házán a kékes lábánál egy különleges élményt nyújt az egész család számára. A csodálatos panorámával rendelkező szálloda közelében ráadásul rengeteg túróútvonal is van, ha ti is szerettek kirándulni. A hotel legnagyobb égköve egyértelműen az Infinity medencéje, a kilátásra egyszerűen nem tudtunk betelni. A kinti részen található az Infinity étterem nagyon változatos menüvel és látványkonyhával várnak. A hatalmas napozó rész mellett pedig van két játszótér is, ebből az egyik vizes, amit a gyerekek kifejezetten élveztek. A belső medence részleg is nagyon nagy, egy nagy felnőtt, egy csúszda, egy jacuzzi és egy gyerekmedence is van. A barlang wellness részlegen a felnőttek számára van egy hatalmas panoráma szauna, ahol minden nap tartanak szaunaszeanszokat, emellett gőzkabin és különböző élményzónák állnak rendelkezésedre. A hotelben egy beltéri játszóház, valamint egy nagy animációs terem is helyet kapott, ahol a kicsik számára ugrálóvár, arcfestés, kézműves foglalkozások és más animációs programok biztosítják a szórakozást nap mint nap. Mi egy kétágyas lakosztályban laktunk, egy nagy hálószoba terasszal és a nappaliban pedig kihúzhatós kanapé volt a kicsi kuckója. Minden étkezés pazar volt, friss gyümölcsök, gyereksarok, finomabbnál finomabb desszertek és sültek, rengeteg választék, de a vacsora élőzenével és erdei vadhúsokkal, kaviárral nálam az abszolút befutó, a kilátásról nem is beszélve. Télen-nyáron abszolút élménydús környezet és egyben tökéletes a kikapcsolódásra is. Ha tetszett a videó, akkor mesd el későbbre, és remélem, hogy ti is el fogtok ide látogatni.